Hajnali 4 óra van, és itt vagyunk a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtéren Lilivel. Ugyanis eljött az a nap, amit bejelentettünk már korábban nektek, hogy elutazunk Barcelonába. Bizony, körbe fogunk nézni a katalán fővárosban, és életem első repülése lesz, úgyhogy én nagyon félek. De neked már nem az első, te nem korábban az már első. repültél. Úgyhogy te nyugodtabb vagy nálam, az biztos. Nagyon sokan vannak itt hajnali 4 órakor, mindjárt megyünk a biztonsági ellenőrzésre, és utána majd lassan felszállunk a gépre. És képzeld el, én néztem nagyon sok ilyen dolgot a repülőgépről, és azt is megtudtam, hogy egy Airbus A321 Neo-val fogunk utazni, aminek érdekessége, hogy nincsen szarv kormánya. De most nem fogunk bemenni majd a pilótafülkébe, nyilván utasokként fogunk majd részt venni ezen az utazáson, úgyhogy érdemes lesz velünk tartani. Megérkeztünk Barcelonába, az El Prat repülőtér 2-es termináljára. Milyen volt az utazás, Lili? Hát, nagyon hosszú volt. Nagyon hosszú volt az utazás, úgyhogy... Pedig csak 2 óra 40 perc volt, de nekem egy év volt kb. Én az a baj, végszédültem, hány ingerem volt, és a vérnyomásom is felment. És amilyen buta vagyok, megittam előtte egy nagy energiaitalt, és főleg, hogy szálltunk fel, felment a vérnyomás a fejembe. És annyira rosszul volt, hogy már a stewardess-től kértem tanácsot, hogy mit csináljak. Azt mondta, hogy próbáljuk meg aludni, igyak sok vizet, mert előfordulhat. Úgyhogy hál' Istennek túléltük. Életem első repülése volt, úgyhogy most bemegyünk szépen a városba, megkeressük a metrót, ugye? Igen. Megvesszük a bérletet, és aztán bemegyünk a Sagrada Familiához. Vettük a bérletet, úgyhogy most indulunk be a belvárosba. Hát most szálltunk le a L9-es metróról, és megyünk át az L5-öshöz átszállni fölfele. És érdekes volt, mivel önvezető metró volt, tehát automata. Ugye, szívem? Igen, az volt. Tehát olyan, mint ott van a 4-es, csak itt ugye van peronkapu. Rendesen. Nekem az nagyon tetszett az a peronkapu. És ugyanúgy alsztomgyártmány volt a metró, én ezt vettem észre. Úgyhogy most eljöttünk ide a Port Blanc állomásig. Nagyon sokat jöttünk, nagyon hosszú állomástávolságok vannak. Szállunk át az L5-ös metróra, melyik a Sagrada Familia. És ami elképesztő, hogy rengeteg mozgó lépcső van. Feljöttünk ebbe az irányba, aztán feljöttünk vissza, utána most a 3. mozgó lépcsőn, és reméljük még egy 4-en nem kell fölmennünk arra. De amúgy ez már a 4. mozgó lépcső, nem? Ez már a 4. Nem tudom, milyen mélyen lehettünk a föld alatt, de elképesztő, hogy ez már a 4. és figyeljétek, még van egy 5., egy 6. Nem hiszem el, hogy több 100 méter mélyen lennénk. De, és még menni kell az 5. mozgó lépcsőhöz. Összeszámoltuk, és összesen 6 mozgó lépcső jöttünk fel. És aztán miután feljöttünk, még egyszer lejöttünk, hiszen nagyon bonyolult, ilyen labirintus van itt. Tehát az L5-ös metrónál érdekes, hiszen gyakorlatilag felső vezetékről megy a metró, viszont megvan ugyanez a peron magasság. Jön is szerelvény. Erre fogunk felszállni. És
És ami különlegesen érdekes, hogy a következő megállót, tehát mutatja, hogy hol tartunk, ilyen piros villogó ponttal. És megérkeztünk a Sagrada Familiához. Bizony, Barcelona legnagyobb nevezetességéhez, itt a katalán fővárosban. És azt tudod-e, hogy a Sagrada Familiát mikor építették és ki? Ezt nem tudom, de azt tudom, hogy még mindig építik a templomot. És milyen igazad van, egyébként a 19. században, 1882-ben kezdték el építeni, egy gazdag könyvkereskedő vásárolta meg a területet. Ugye ez akkoriban egy szegény nyomornegyed volt, és azért vásárolta meg, hogy felépítsen egy olyan bazilikát, ahol a szegények és a gazdagok is imádkozhatnak, és ahogy mondtad, most is építik, mint ahogy jól látjátok, fel van állványozva, itt van mögöttünk, és tervek szerint 2026-ban jövőre fejezik be, tehát 144 éve épül gyakorlatilag a templom. És most jöttünk egyébként onnan a Buenos Migasból, ami egy nagyon jó kis kávézó, és nagyon finomat ettünk. Te mit is ettél? Vanília lattét. A vanília lattét ittál, igen, meg egy ilyen Chelsea szelet, ami gyakorlatilag olyasmi volt, mint egy kuglóf. Egy ilyen katalán különlegesség. Én ettem egy ilyen croissant, meg egy cappuccinót, úgyhogy jól esett. És hát gyakorlatilag itt van velünk szemben a Sagrada Familia, ami egyébként azt tudtad, hogy 138 méter magas? Tehát majdnem akkora, mint a MOL Campus nálunk, ugye, ami Magyarország legmagasabb épülete. Elképesztő a mérete, nagyobb, mint a Esztergomi bazilika. És itt van, Barcelona belvárosában. Így néz ki a másik oldalról, ugye ez a régebbi oldal, amit 1882-ben kezdtek el építeni, és a másik volt az újabb oldal, amit az előbb megtekintettünk. Elképesztő tényleg, és mai napig dolgoznak rajta. Ugye, szívem? Nagyon szép. Viszont bemenni nem fogunk, mert nagy a sor. Nagy a sor, és hát... És elmenne vele az egész nap szerintem. És nem, hát küldenek el embereket, hogy már nem férnek már bele abban Bizony. a templomba, úgyhogy... Megyünk akkor tovább nézelődni, mert rengeteg látnivaló van. Most megyünk a Casa Bajóhoz és a Casa Milához. Ugye két Gaudi épülethez is. És egyébként már itt sétálgatunk a belvárosban. Igen. És annyira sok ruhabolt van meg minden, de az a látszott, hogy ilyen luxus feleségek járnak ide. Az biztos. És meg fogjuk nézni most a Casa Milát, meg a Casa Bajót kívülről. Aztán megnézzük, hogy ha be lehet jutni, akkor talán megnézzük belülről is. De egyelőre élvezzük ezt a kis szellőt. Ilyen tengeri fuva alatt jön itt. Teljesen más a levegő összetétel, mint otthon Budapesten. Sokkal frissebb a levegő. Itt vagyunk már a Casa Milánál. Ugye ez egy Gaudi alkotás. Nagyon sok gótikus épület található itt Barcelonában. És ő tervezte ezt is, maga a Casa Bajót is. Nézzétek meg, milyen szép vaskovácsolt erkélye van. Elképesztő, és ilyen kövekből épült fel. Bejöttünk a Casa Milába, és hát 6 emeletet kell gyalogolnunk, mert nagy a sor a liftnél, és kaptunk egy ilyen audio guide-ot. Hát magyar nyelv az nem volt rajta, de angol az van. Legalább azt jobban értjük, mint a katalánt meg a spanyolt, és most felmegyünk a 6-ra. Na, itt vagyunk már fönt a múzeum részen, ez volt a gyerekszoba. Igen, a gyerekszoba, és nézzetek meg ezt a kis házat. Hát ez nagyon gyönyörű. Nekem valami jobban megragadta a figyelmemet ebbe a szobába. Tudod, mi az? A démonok között 2-ből. Hát a görbe ember. A kastélyban is, a budai kastélyban is ilyen van. Csak ott a lovak mennek körbe-körbe. De ez meg az esernyős ember, tudod, ami a démonok között 2-ben volt, az a para. Na igen, itt végigmutatja a gyerekszoba, konyha, iroda, étkező, akkor hálószoba, és így tovább, és magától megy.
Na nézzük, hogy magától elindul-e itt a konyhánál. Nem, akkor rá kell nyomni. És nem nyomtam semmihez, elindult. Azt a... Fönt vagyunk itt a tetőn, nagyon fúj itt a szél. Így néz ki a város gyakorlatilag. Ez a Casa Millának a teteje. Gyönyörű alkotásokkal tele. Nézzétek meg, ott a kastély. Igen, ott a kastély. Bizony. Elképesztő itt a látvány. Tényleg csodálatos. Nem tudok rá mit mondani. Lélegzetem eláll. Közben nézzük meg, mert itt a belső udvarra néz. Onnan jöttünk lentről 6 emeletet. Sőt, szerintem többet is. És közben kijöttünk a Casa Millából, ahol még megnéztük gyakorlatilag az étkezőt, a hálószobát, valamint egy ilyen kisebb múzeumot is, ahol Gaudinak az összes épületének, amit ugye ő tervezett, volt egy kicsinyített mása, és megtudhattuk például, hogy a Casa Bajónak is gyakorlatilag a fő építőelemei a kő, illetve a csont volt, és nagyon sok természetes anyagot próbáltak felhasználni. Neked hogy tetszett ez a látogatás? Nekem nagyon tetszett, de inkább a tetőrészhez jobban tetszett, hogy mindent tudtuk látni, a templomot is tudtuk. Hát egyben egy ilyen kilátó is igen, volt igazából. Sajnos, hogy nem tudtunk bemenni oda, majd jövőre. Ja, a templomba? Igen, Hát majd bepótoljuk valamikor. Nagyon sokan voltak ott. Itt viszont nagyon hamar bejutottunk a Casa Millába. Azt hittem, hogy itt is ilyen hatalmas sor lesz a Sagrada Familiánál. Na mindegy, még megnézzük itt a Casa Bajót, és aztán megyünk tovább. Tudod, mi nekem itt a furcsa Barcelonában? Hogy nagy a tisztaság itt az utcán, nem látsz eldobva sehol egy szemetet. Enni lehet a földről, szó szerint. És ami még furcsa, hogy ilyen New Yorkra emlékeztető sárga jelzőlámpák vannak, és nincsen gyalogátkelőhely, hanem gyakorlatilag ilyen kockákkal van megjelölve, hogy között a két kocka között mehetnek át a gyalogosok, és mindegyik ilyen kereszteződésbe, ilyen rámpaszerűen akadálymentesítve van az egész úttest. És még nekem az is még, hogy most nézel egy ruhaboltot, de nincs kint az ára. Azért, hogy becsalogassanak, és akkor megvegyed. És közben megérkeztünk ide, a Casa Bajóhoz, rengetegen vannak, tehát mozogni alig lehet itt a városban. De ez a szép, mert tudod, este ez világít. Igen, és ez van, ami csontból készült, ugye az erkély, és kőből, ugye maga az épület oldala. Ugye, de egyébként nem is Casa Bajónak mondják, hogy mondta az angol fickó. Casa Batlló? Igen. Batlló, valahogy így mondta. De hogy melyik az igazi, Casa Bajó vagy Casa Batlló, azt nem tudom. Lényegtelen, szerintem érti mindenki, hogy miről van szó. Gyönyörű maga az épület. Nagyon sok ázsiai turista van, azt néztem. De egyébként minden nemzetet meg lehet találni, és ide nehéz bejutni, itt van a kilométeres sor. De nem is baj, hogy a Casa Millába mentünk, mert az is egyébként gyönyörű volt, és az is Gaudi épület. Szóval miután megnéztük a Casa Bajót, ide elfoglalni a szállást, úgyhogy megvárjuk az L1-es metrót, és elmegyünk a Fabrei Pugig. Az érdekessége, hogy itt a metró mellett meg megy a vonat, ugyanabban az alagútban, az egy vonat, R1-es, olyan, mint a Hév nálunk, és ezen pedig jön a metró, szintén Felsővesztékről megy. Na és itt érkezik a metró, az 1-es. Azt a mekkora tömeg van rajta. Durva. És közben megérkeztünk a szállásról, lepakoltunk itt a Ibizben. Igen, nagyon elfáradtunk már. Igen. Nagyon sokat utaztunk. Hát hajnali 3-kor indultunk, és valamikor ilyen délután 3 óra felé érkeztünk. Igen. Még előtte, úgyhogy egy picit pihentünk. Már én is szédültem, meg már fáradt voltam, és most elindultunk itt délután 5 óra, fél 6 után, és körbenézünk még a városban. Azt gondoltuk, hogy elmegyünk a gótikus negyedbe, aztán még terveztünk valamit. A tengerpartra lemegyünk. Mindenképpen meg akarjuk nézni a tengert, ha már itt vagyunk, és eszünk is valami finomságot, úgyhogy kipróbálunk akár egy tapaszt, vagy valamit, mert már
idegesek is vagyunk azért egy picikét. És miközben készít Lili egy fotót, egyébként itt is van közbilinga rendszer, és amiről fotót készít, az nem más, mint itt a vízesés. Itt vagyunk ugyanis a Plaza Catalunyánál, vagy a Katalán téren, és nagyon sok szép épület van itt a környéken. Például ott szemben láthatjátok a spanyol bankot. Kint van a katalán, a spanyol és az Európai Uniós zászló is, és elég forgalmas itt ez a tér. Egyébként fordulnak itt jobbra-balra buszok, és metróval jöttünk. Van egy Apple bolt is. Úgyhogy szépen elsétálgatunk majd arra, hiszen a gótikus negyedben nézünk körbe. Na, itt sétálgatunk egy nagyon szép sétáló utcán, és most megnézzünk a gótikus negyedet. És mit találta a gótikus negyedben? Hát, a Sóhajók hídja, illetve, ugye ami nagyon híres, az El Pont del Bisbe, illetve a katedrális van még ott, úgyhogy ezt fogjuk megtekinteni. És megérkeztünk a katedrálishoz. Hogy néz ki, drágám? Nem a legszebb, de történelmi jellegű. Történelmi jellegű. Mondjuk a kupolája azt tetszik, hogy ilyen lukacsos. És egyébként arra van a Sóhajók hídja, velünk szembe. Végigjöttünk ilyen nagyon pici utcákon, ez jellemzi leginkább a gótikus negyedet, és nagyon sok üzletet is láttunk, úgyhogy most elmegyünk oda a Sóhajók hídja felé, hogyha nincsenek sokan, mert nem szeretjük a tömeget. És ilyen gyönyörű kis utcákon át sétálva, gyakorlatilag itt van előttünk a Sóhajók hídja. Azért érdekes egyébként ez a gótikus negyed, hiszen ugye Barcelonát már az időszámításunk előtt alapították, és már akkor kialakult ez a kisváros, és ugye a mostani Barcelona, amit ismerünk, az köré épült, tehát olyan, mint nálunk a várkerület, gyakorlatilag ez volt előbb, és itt még szűkösebb utcák voltak, hiszen a lovaskocsiknak azért nem kellettek olyan hatalmas sugárutak, mint most az autóknak, vagy a metrónak, vagy bármilyen más közlekedési eszköznek, meg nem is lakhatok ennyien, és gyakorlatilag így alakult ki. Szemben van velünk egyébként a barcelonai városháza. Láttad? Igen. Gyönyörű. Ott van ugye megint a katalán, a spanyol, meg az Európai Uniós zászló is rajta. Hát nálunk is szép a városháza, de azért nem ennyire. És itt van velünk szembe a Kolumbusz emlékmű. Ugye? Ki volt Kolumbusz? Hát a felfedező. Igen, ő fedezte fel Amerikát. Kolumbusz Kristóf igazából azt hitte, hogy Indiában érkezett. Igen. Nagyon sokáig, és ugye Americo Vespucci mondta, hogy nem, ő Amerikába jött, és ugye róla nevezték el a kontinenst. És itt nem messze tőlünk már ott van a tenger. Érzem már egyébként a tengeri szellőt. Igen, és nézzétek meg, van az a körfintetőres. Aha, az a nagy kerék. Igen, a nagy kerék, és a repülőgépről ezt láttuk. Bizony, ezt már láttuk odafentről. Ja, és ott van a kötélvasút, amit majd szintén ki fogunk próbálni, csak nem most, hanem holnap valószínűleg. Úgyhogy még lemegyünk a tengerre, és sétálunk egy jó nagyot, megmutatjuk nektek. Na, és közben beültünk egy ilyen olasz étteremben Spanyolországba, ugye? De a Terrazza Ravellóba, egyébként ami itt van a tengerparton, tehát ha arra elnéztek, akkor ott pont nem látjátok az üvegtől. Ott egy óceánjáró hajó, és ott ez már a tenger, gyakorlatilag a kikötő. Ott megy a forgalom, a busz, meg minden, és ilyen kis félig nyitott teraszos részen ülünk. Azért választottuk ezt, mivel én nem bírom a tengeri kaját, és nekem van itt pizza jó áron. Te meg halat szeretnél lenni, úgyhogy mindenképpen lazacot kértél. Igen, de holnap megkóstoljuk valami egzotikus kaját. Ajaj, na jó, valamit kitalálunk. Na jó, mindjárt nézzük meg, mert már nagyon éhes vagyok. Miután megettük a vacsoránkat az étteremben, lementünk a kikötőbe egy kicsikét sétálgatni, és nagyon jókat beszélgetni.
Természetesen nagyon sok látnivaló maradt még hátra, amit ebben a videóban nem tudtunk megmutatni, ezért a következő részben mindenképp folytatjuk. Addig is, ha tetszett a videó, megköszönünk egy lájkot, egy feliratkozást, és természetesen írjátok meg a véleményeteket a kommentben, hogy mennyire tetszett ez a videó. Köszönjük szépen, találkozunk legközelebb. Sziasztok!